Na, megpróbáljuk a majonéz készítést fölvenni videóra. Először is egy kanál mustár kell nekünk, amit szépen széjjelkedünk az edénynek az oldalán. Mert hogy nem mindenki hiszi el, hogy ez a művelet működik, és hogy ebből teljesen jó majonéz lesz. Szóval így nagyjából átmenjük az edény oldalán. Sajnos üvegtálam nincsen. Na! Következő lépésként ez itt 2 darab tojássárga, szépen potty bele a közepébe. Következő lépés, ez itt 2 deci étolaj. Teljesen mezei, a továbbiakban sok nem hallatszik a hangomban, annál több a kézi mixerből. Elkezdjük mixelni a tojást. Ha be is dugnám, mert áram nélkül még nekem sem megy, akkor fogjunk neki. Még egyszer bedugtam, elkezdjük keverni. Szépen ahogy keverjük, már adagoljuk is hozzá körülbelül evőkanalanként az étolajat, és szép szorgalmasan, közepes tempóval kevergetjük. Következő löküntés. És keverjük. Nagyon bátrak vagyunk, semmitől nem kell megijedni, maximum elmászik az edényem. Még mindig nem csapódok mellé. Keverjük, mindig keverjük. Még mindig nem csapódott ki. És ez is benne van. Nos, aki eddig nem jut nekem, az láthatja, hogy simán 2 deci olajat fölvett a 2 tojás.